döntőjén július 19-én bejelentették, hogy Madonna, Shakira és a BTS szórakoztatja majd a New Jersey stadion közönségét. Közben 20 tudós nyílt levelet írt a Nemzetközi Labdarúgó Szövetségnek, mert szerintük a játékosok extrém hőterhelésnek lesznek kitéve. Ezért felszólították a FIFA-t, legyenek hosszabb ivószünetek, és pontosabban milyen körülmények miatt kell elhalasztani a meccseket. Helyére került a gyepalabdarúgó világbajnokság döntőjének helyszínén New Jersey-ben a VB pályáiért felelős szakember azt mondta, a várható nagy melegnek legjobban ellenálló füvet telepítettek. 97 Fahrenheit, átszámítva több mint 36 Celsius fokot mutatott a hőmérő árnyékban tavaly nyáron Miamiban. Szakemberek szerint az Egyesült Államok, Kanada és Mexikó által közösen rendezett sportesemény helyszíneinek többségére olyan magasra emelkedett majd a hőmérséklet, hogy az már veszélyes hőterhelésnek tennék ki a játékosokat. A probléma nem új. A nagy hőség miatt már 12 éve a brazíliai VB néhány meccsén is tartottak ivószünetek. Azóta pedig a Nemzetközi Labdarúgó Szövetség szabályozta, milyen időjárási körülmények között kötelező megszakítani a játékot, csak hogy 20 egészségügyi, klíma és sportteljesítmény szakértő szerint az érvényes szabályozás a globális felmelegedés miatt már nem elég. A világ különböző részeiről származó tudósok ezért nyílt levélben szólították fel a FIFA-t, hogy szigorítson a szabályokon. Hosszabb ivószüneteket vezetnének be, és pontosabb protokollt arra, hogy milyen körülmények miatt kell késleltetni vagy elhalasztani a mérkőzéseket. Ez az angol kutatóorvos azt mondja, megoldás lehet a hosszabb félidei szünet is, de ez azt jelenteni, hogy a szurkolók jóval több időt töltenének egészségre veszélyes körülmények között. A tudósok levelére a FIFA nem reagált. Szakemberekkel együttműködve mindenki számára biztonságos tornát rendeznek. Az azonban már biztos, hogy a döntőn az időjárástól függetlenül hosszabb lesz a szünet. A labdarúgó világbajnokságok történetében először is lesz félidei show, ahol Madonna, Shakira és BTS furcsán viselkedő őz miatt adott figyelmeztetést. A svájci határ közelében videóra vett állat látszólag céltalanul körbe-körbe rohangált és hatalmasokat kirándozott a szállító mellett. A képsorok alapján többször el is esett, és csak bizonytalanul tudott lábra állni. A hatóságok szerint különös viselkedésének az lehet az oka, hogy gyümölcsöket fogyaszthatott előtte, amelyek alkoholtartalmú. A turisztikai szakértő szerint óriási az érdeklődés a budapesti BL döntő iránt. Aztán a háború kezdete óta Oroszország az eddigi legnagyobb erejű légitámadást indította tegnap Kárpátalja ellen. A fókuszban egy kárpátaljai magyar elmondja, milyen most a hangulat és mitől tartanak leginkább az emberek. Azonnal kezdjünk. Folytatódik, csapadék is érkezik a hétvégén, sokfelé kiadós mennyiség. Nagyon szépen kivehető ezen az európai csapadék fel.